járva több helyszínen is láthatjuk a közterületek gondozását, karbantartását végző munkásokat. A tavaszi városszépítésről Molnár Pált, a városgondnokság vezetőjét kérdeztük. Főként a város belterületén végzünk munkákat, az idő már annyira előre halad, hogy csak fenntartási munkákat tudunk végezni, tehát fa és egyéb növénytelepítési munkákat április végével, május elejével leállítottuk. Ahogy látható a parkban, már csak azok a munkákat hajtjuk végre, amelyek a fenntartáshoz szükségesek. Ezen kívül természetesen a műszaki hátteret is biztosítani kell. Látható, hogy a városban három helyen szökőkút működik, ezeknek a folyamatos üzemeléséhez a műszaki hátteret is a városgondnokság biztosítja. Munka van elég, mert a városban jelentős a parkosított felületek aránya, de ezekkel együtt számos önkormányzati terület gondozását is elvégzik. Hát ez körülbelül 1000 négyzetméter, és körülbelül 800 négyzetméter az, ami kiemelten fontos a város életében, de természetesen ezen kívül is, az 1000 négyzetméter kívül is tartunk rendbe területeket, főként a város belterületén, de a város külső utcáikba is próbáljuk rendbe tartani azokat a területeket, amelyek önkormányzati területek, természetesen addig, ameddig a költségvetésünk engedi. A munkaerő biztosított. Az év elején indult a Start munkaprogram, és jelentős a közfoglalkoztatottak létszáma is. Februártól indult a Start munkaprogram, igaz, hogy ezek nem a park rendben tartásával foglalkoznak, hanem a belterületen főként az útpatkák rendbetételével, azonban közfoglalkoztatás keretében sikerült egy pályázat folyamán 30 főt foglalkoztattunk, akiknek kimondottan a park rendben tartása és a köztisztaság fenntartása a legfontosabb feladata. Az eddig leesett kisebb esők jó hatással voltak a parkosított felületekre, de a gyomra is. Természetesen nagyon jótékony hatásúak mind a kultúrnövényekre, mind pedig a sajnos a gyomnövényekre is a lehulló csapadék. Volt itt azért nagyobb mennyiség, amikor 10-15 mm csapadék is lehullott. Ennek nagyon örülünk. A mechanikai gyomírtást alkalmazza, tehát a fűnyírást nagyon sok esetben sikerül a gyomokat visszaszorítani. Ott, ahol nem, az egyszíkű kultúrnövények közé beékelődő kétszíkű gyomnövényeket, vagy esetlegesen az egyszíkű gyomnövényeket is vegyszeres gyomítással kordában tudjuk tartani. Több munkacsoport tartja karban a cserjéket és a sövényeket. Három sövénynyírónk van, amely szintén a fenntartási munkák közé sorolható. Ez a három gépközi brigád van szervezve, akik eltakarítják a lehullott gyom hulladékot, vagy esetlegesen a kultúrnövényeknek a hulladékait. Én úgy veszem észre, hogy jól működik, meg rendszerbe is tudjuk tartani azokat a szakaszokat, ahol sövények, vagy éppen vágásra ítélt kultúrnövények találhatók. A szemetelés, mondja Molnár Pál, Karcagon nem jellemző, bár a Teszed mozgalom mindenképpen jó hatással lehet erre is. Tehát van egy nagyon jól szervezett városi közterületi csoport, van mezőrség, aki igaz, hogy nem a hulladék és a szemét összegyűjtésében játszik fontos szerepet, hanem a prevencióban, a megelőzésben, valamint van egy jól működő hulladékgazdálkodás. Jól működik a hulladékgazdálkodás, mert azt a hulladékot, amelyet nem kommunális hulladékként a heti járatok keretében szállítanak el, ingyenesen egy köbméterig ingyenesen kiszállíthatják a hulladékot, hulladéklerakókra, a mezőrséggel, közterületfelügyelettel karöltve, viszont egy olyan hatósági felügyeletet tudunk fönntartani, amely esetleg a nem szabályszerűen hulladékot elhelyezőket tudja úgy kordában tartani, hogy a hulladék áramot a hulladéklerakó irányába fordítja, akik természetesen pedig lerakják olyan helyen, ahol nem lehet hulladékot tárolni, megindul a hatósági eljárás ellenük. De még egyszer mondom, Karcag ilyen szempontból nagyon jó helyzetben van. Ezt egyébként miniszter úr is megerősítette. Helyek közel vannak azért kisebb szemét, illegálisan kialakított szemét lerakók, de összességében a város területeihez mérten, város külterületeihez mérten jól állunk. És itt szeretném megemlíteni az állati hullákat is, mert az is egy bizonyos hulladék. Az állati hullák átvételét az elmúlt évben átalakította a városgondnokság. 50 kg-ig a lakosság ingyenesen szállítja be, 50 kg felett a lakosságnak is fizetni kell az ártalmatlanításért.
A gondnokságnál beindított betonelemgyártás mára befejeződött. A téli hónapokban elkészült elemeket még ez évben beépítik.